A Magyar Kultúra Napját ünnepelték városszerte. Kölcsey Ferenc 1823. január 22-én fejezte be a himnusz szövegét. Az évforduló a rendszerváltás óta a magyar kultúra hivatalos ünnepe. Miskolcon számos programot rendeztek. A többi közt megkoszorúzták a Kölcsey emléktáblát, átadták az idei Mazsarov díjat, jégkorongozók és kosárlabdázók pedig verseket szavaltak. Ismeretlen virágok nyílnak, mert a természet variál, mikor játszik. A sport és a kultúra nem áll távol egymástól, ezt bizonyították a miskolci sportolók. A Magyar Kultúra Napja alkalmából verseket olvastak fel. Kazinczy már a negyedik generáció tagja volt, aki küzdött a magyar nyelv elfogadtatásáért. A Miskolci Galériában a legfőbb kifejezési eszköz a nyelv került középpontba a Kultúra Napján. Békési Gábor, irodalomtörténész a nyelvújításról és Kazinczy Ferencről tartott előadást az érdeklődőknek. Rácsodálkozik az eperjesi nyelvi viszonyokra. Eperjes nevezetessé teszi az is, írja Kazinczy, hogy itt négy nyelv van divatban. Az igazság emberei és a papság, és a tanítók és tanulók mindig deákul beszélnek. Az uraságok magyarul is, a polgárság németül és tótul. A Miskolci Galériába a magyar irodalom mellett a hazai képzőművészet is teret kapott az ünnepen. A kortárs képzőművészeti kiállítótérben a tavalyi Mazsarov Miklós díjas Góri Szabina mutatta be az elmúlt egy évben készült alkotásait. A Tengelyező című kiállítás azt mutatja be, hogy a tengely nem csak műszaki értelemben vett gépelem lehet, hanem absztrakt fogalomként is alkalmazható. A kiállított képek többségén gyerekek szerepelnek, akik a bennünk lévő gyerekek is lehetnének. A gyerekek félig identitást vesztett álomszerű karakterek, tehát nem kész portrék, illetve nem élő szeméről készült portrék, hanem mindannyiunk is alter egói. A tárlat megnyitón a hagyományokhoz híven az idei győztest is köszöntötték. A Mazsarov díjat idén Dombovári Ágnesnek adta át Nikolájeva Mária, a festőművész özvegye. A Magyar Kultúra Napja van. Igaz, nem csak írásban van, zenémben is van, művészet is van. Valamikor gondoltam, valami emlék szeretnék hagyni, férjem után, és azért most már 12-ször adok, és nagyon boldog vagyok. Mazsarov Miklós özvegye 2008-ban alapította a férjéről elnevezett elismerést, amit minden évben egy fiatal, Miskolchoz kötődő képzőművész kaphat meg. Én tervező grafikával foglalkozom alapvetően. Valamelyest van autonóm munkásságom, de ezt egyelőre jól titkolom. Nem tudom még, hogy jövőre milyen jellegű kiállítással tudok a közönség elé lépni. Jelenleg vannak ötleteim, de ez ugye egy év áll rendelkezésre ahhoz, hogy ez kiforja magát, tehát most még nehéz lenne jóslatokba bocsájtkoznom. A 2021-es átadó négy Dombovári Ágnes munkáiból nyílik majd kiállítás. A magyar himnusz születésnapján, vagyis január 22-én rendszeresen megkoszorúzzák Kölcsey Ferenc miskolci emléktábláját a főutcán. A költő 1823-ban csekén ezen a napon fejezte be a himnusz szövegét, a költemény pedig a magyarság legfontosabb szerzeménye lett. Január 22 a rendszerváltás óta a magyar kultúra hivatalos ünnepe. Ilyenkor világszerte a magyarság kulturális értékeire hívják fel a figyelmet.